leköltöztünk anyuval, meg apuval, de ne fura ezt így kimondani, hogy anyu meg apu, szóval velük leköltöztem, még kis pólyásként Verőcére. A Kismaros napi újságában benne voltam, hogy egy új lélekkel bővült a közösség. Nekem soha nem volt születésnapom, és amikor ott megünnepeltük, én nem tudtam, hogy ezzel mit kell kezdeni. Vagy hát, hogy így, én nem tudtam, hogy most ez mi. Hogy így most elém rakták, és akkor néztem, hogy most ezt így mit kell csinálni, és akkor mondták, hogy el kell fújni a gyertyát, kívánni kell valamit, és akkor mondani kell, hogy kitől szeretnéd megkapni az ajándékodat. Mondjuk azt, hogy elveszettek, mert hogy úgymondva a szülők nincsenek, akik példát mutassanak, gyermek otthonban nőttünk fel, és ott sem lesznek. Amikor 18 pluszosak vagyunk, hogy hallod, apu, vegyél már nekem egy új telefon, hogy nekünk nincsenek meg azok a plusz dolgok, amiket mondjuk egy olyan személy megkap, aki családban nő fel. Minden egyes olyan gyerek, aki egyszer lement a világszép központba, akkor ő már világszép lesz, és hogy ez így a mi kis második otthonunk az elveszetteknek. Szerintem már rakjuk föl. Anyukámmal egy kis lakásba laktunk, egy szoba, egy konyha, egy fürdőszoba, és este barátok között néztünk, kb. Csak ennyi az emlékem róla. Édesanyámmal nagyon hullámzó volt a kapcsolatunk. Eleinte még, amikor kicsi voltam és elég naív, akkor nyilván elhittem neki mindent, amit mond, hogy ez fog történni, majd hazavisz, és aztán amikor ezek közül nem történt semmi meg, szóval és én meg egyre idősebb lettem, akkor már kinyílt a szemem, és észrevettem, hogy csak húzza itt a mézes madzagot, és abból semmi nem történik soha. Szerettem volna hazakerülni, meg nagyon sokat elgondolkoztam rajta, hogy vajon milyen lenne az életem, hogyha én vele laknék. Ugye neki betegsége volt, paranoiás skizofrén, és nagyon változó volt a hangulata is, és volt, amikor nagyon jó pillanataink voltak együtt, de volt, amikor pedig úgy álltunk egymás mellett, mint hogyha igazából nem is ismernénk egymást. Esküszöm, ilyen Gordon Ramsay konyhájába megyek legközelebb. 8 csillagosban. Szomorú, magányos és stresszes. Szomorú azért voltam, mert éreztem, hogy szar a helyzet. Ugye, amikor így nem volt mit nagyon enni, meg hát ettünk a szemétből is. Volt a közelben egy Reál, és annak volt egy ilyen akciója, hogy talán 6 óra után minden sütemény így nagyon olcsó, de hogy ilyen fillérekért. Igazából azokon éltünk. Stresszes azért volt, mert pénzünk nem volt, viszont egy ilyen rumliban éltünk gyakorlatilag. Hát igen, egy kupleráj volt az egész lakás. A napi rutin az volt, hogy anyám vagy nincs otthon, és én is elmentem otthonról, vagy kutyával, mert volt egy kutyám, vagy barátokkal elmentünk lopni, vagy valami. Vagy édesanyám éppen otthon volt, és akkor ment a patália. Többször ki is jöttek a rendőrök is. A filmben lesz egy ilyen rész, amiben a gyerekeknek a mondatai és a történetei fognak elhangozni. Van közöttük 3 mese, és ezek a Pendula óvodában itt hangzottak el. Olyan gyerekek mesélték, akik gyerekotthonokban élnek, és ezek az ő történeteik, amik belekerültek. És ezen felül még vannak olyan nagyon súlyos mondatok,
amik gyerekkorukban történtek az elbeszélőkkel. Mit csinálnánk hozzá ilyen rövid animációs etűdöket? Elég kemény azért, így belegondolva. Azért én szerintem szerencsésnek mondhatom magam, hogy ilyen rendes nevelőszüleim voltak. Ha azt érzed, hogy ez kicsit sok, meg neked ez nehéz, amit így abszolút megértek, akkor ezt így bármikor, amikor dolgozunk rajta, így nyugodtan jelezd, jó? Persze. Ezeket a rajzokat, Barbie, a óvodából kaptuk, és szeretném, hogyha most picit így átnéznénk őket, meg így inspirálódnánk belőle, hogy miket tudunk használni. Hogy egy ilyen maszatos, rendetlenebb, sokkal absztraktabbból eljutni mondjuk egy ilyenbe. Aha. És meg tudjuk nézni neked azokat a lényeket, hogy néznek ki? Akár csak így ide rakhatjuk hozzá. Persze, hoztam sokat. Hát nem tudom, azt kéne igazából megnézni ezekből, hogy melyiket lehetne egyszerűsíteni. Aha. Ez elsőre durva, oké. Igen. Még gyűjtsünk ilyeneket, nem baj, hogyha szinte mennyire ijesztő. Hogy mi minden történt velem kicsikoromban, arra nem emlékszem. Eldugtam az emlékeket jól, hogy ne is tudjanak előjönni. Nevelő anyám mondta, hogy nyissam ki a zsákot, és engedjem el őket, mert elszállnak, mint a pillangó. Lehet, hogy kiengedem. Hadd repüljenek. 10 éves koromig a nagybátyámnál éltünk az öcsémmel. Nem tudtam őt megvédeni tőle, mert még kicsi voltam. Végül sikerült felhívnom a rendőröket. Minket elvittek. A nagybátyám börtönbe került. Kikötöztek, nem tudtam WC-re menni, volt az ágy mellett egy lyuk, és oda pisiltem. Utána addig kellett fújnom, míg fel nem száradt. Végül a szomszédok szabadítottak ki. Az óvodában takargattam a hátam, hogy ne vegyék észre a sebeket. Amikor mégis kiderült, akkor azért vertek meg, mert elmondtam. Négy éves voltam, amikor a húgommal eldöntöttük, hogy nem bírjuk tovább. 2 öngyilkossági kísérletünk volt. Egyszer anyám majdnem leszúrt egy késsel, a szomszédé belépett, ez állította meg. Otthon úgy megvertek, hogy betört a koponyám. De mikor később elmondtam, mi történt velem, nem hittek nekem. Már nem volt mit ennünk, amikor a szülinapomra kaptam egy túrórudit. Ételt loptunk a konyhából. Amikor kiderült, forró víz alá tették a kezemet, hogy leégett a kézfejemről a bőr. A testvéreim azt tettek, amit a kertben találtak. De nekem apa az asztal alatt néha adott egy szelet párizsit. A hűtő mindig lakattal volt lezárva. Nem is tudom hogyan, hiszen arra nehéz lehetett lakatot tenni. Amikor bekerültem a jelenlegi gyermekotthonomba, így mindenki így mondta, hogy majd így a nyárról beszéltek, mert éppen ősz volt, meg tél, és ilyenkor mindig a nyár az fontosabb. Mesélték, hogy Kalóznakon. Na hát én ezt úgy félreértettem mindig, mindenki gyorsan mondta is, hogy Kalóznapon, biztos valami ünnep a gyermekotthonosok között. És mire megtudtam, hogy Kalóznaknak hívják, addigra már lent voltam, és elolvastam a táblát.
Először a nagy fekete kapuhoz érkeztünk, és az volt a cél, hogy kinyittassuk az ajtót magától, kinyíljon számunkra. Valamilyen varázsszót kellett kimondani, csoportostól kellett kitalálni, mert csak akkor nyílt ki. És így mindenki dobálózott ilyen fura szavakkal. Azt hiszem, hogy amikor kimondtuk, hogy szezám tárulj, akkor nyílt ki. És nem ismertük egymást a csapattal még, de arra emlékszem, hogy mindannyian mondtuk, hogy biztos, hogy valaki mondta, hogy nyíljon ki most, amikor ezt mondjuk, hogy valami, szóval nem hittük el. Egyébként nagyon jó első élmény volt szerintem. A táborok elején mindig azzal kezdtük, hogy a titkos úton átmegy mindenki, és akkor volt 3 vagy 4 állomása, és minden állomásnál volt egy feladatunk. Az egyiknél talán az volt, hogy mi az, amit én most az elkövetkezendő pár napra kint hagyok, és ezt leírtuk egy papírra, és elégettük utána. És azon túl pedig megpróbáltunk nem arra gondolni, és csak a jelenre gondolunk. Megindultunk ezen a rejtélyes ösvényen, úton, és a végén volt egy híd, amin át kellett lépni, és akkor léptél be a palóznakra. Olyan, mintha egy szobából átléptem volna egy másikba, egy sötétből egy világosba. És ez tényleg ilyen megnyugtató volt. Ami így bennem volt, stressz, görcs, azt ott vagy egy lapon le tudtam gyorsan írni idegből és kidobni a kukába, vagy egyszerűen csak úgy kibeszélni magamból. Ez egy gyönyörű szép ház, nagyon szépen kialakítva. Én a fűért élek, halok, ami ott van. Leültem a padra a kertbe, és láttam a Balatont. Van ott egy madárház. A madarak azért így elég törékenyek, meg annyira, hogy az ember így mindennapjában így nem is igazán vett ügyet rájuk, de amikor így elkezdenek mesélni róluk, hogy nem tudom, hogy ez mit szokott tenni, meg mit szokott csinálni, kicsit maradandó nyomot hagynak benned. Eszméletlen, hogy miket tud művelni. Játszás szinten, beszélgetés szinten, hangtárgyal szinten. Amúgy ők egy család? Van sok családuk, igen. Apuka, anyuka, egy gyerek, egy fióka, 2 fióka, 3 fióka. Igazából ilyen csomó trükköt megtanultunk ott, tehát hogy hogyan kéne madarakat megfogni, és ez így nagyon megtetszett. Meg akár így a kezedbe is, ahogy fogod, érzed ugye a szívverését, az is elég komoly érzés. Nekem a szabadságérzetét juttatja eszembe, hogy ott repülés és semmi kötelezettsége, csak megy, amerre szeretne. Nekem ez a szabadság szimbóluma. Mindenki megkapta a meseillatot. Sűrű erdő, kopaszmező, pillogója, szuszogója, tátogója. Meseolvasás az sokszor volt, vagyis hát mesélés minden este. Azon igazából őszintén keveset voltam jelen. Mármint, hogy jelen voltam, csak mindig napvégére olyan álmos voltam, hogy elaludtam a mese közben. És amikor vége lett a viharnak, egyszer csak elállt a szél. Teljes szélcsend lett. Olyan sima volt a tenger, mint a tükör. Sűrű köd ereszkedett a tengerre, minthogyha tejben úsztak volna. Minden este mesét kellett hallgatnunk, el kellett mondanunk, hogy milyen volt a napunk, mi az a plusz, amit átviszünk, mi az, amit itt hagyunk a napban.
A történet pedig azóta is szájról szájra jár, és valahol kinn a messzi nyílt tengeren van egy titkos, gyönyörű, szép sziget, amit csak a nagyon szerencsés hajósok találhatnak meg. Így volt, mese volt, minden szava igaz volt, és aki nem hiszi, az járjon utána. Írd rá azt a 4 szuper tulajdonságodat, azt a belső kincset, amit magaddal viszel. Hűség. Hűség, az tök jó. Az ügytelen. Hát mit jelent az a hűség? Hát az, hogy Edith ad neki kitartasz valaki mellett, jó, mondjuk a barátaid mellett kitartasz. Tudjad fújni. Márk azt írta, hogy ő nagyon erős. 10 perc múlva kaja. Nem, én bátorság. Meg bátor. Hát akkor már 2 megvan, akkor még 2-t Csak keresünk. bátorságot mondtam. A fabrikában voltunk nagyon sokat rajzolni. Volt, amikor ilyen kis ládikát kellett csinálnunk, meg mindenféle kreatív dolgokat. Azok nagyon jó tulajdonságok. Az nagyon Megasztott! Jolcsi, neked van kedved elmesélni, hogy te miket választottál? Mit Miért kapod a pillanat ragasztót? Fordítsuk meg. Óvatosan. Akkor először ezt kell bele ragasztani? Bardasság. Kicsit közelebbről, nem? Jó szerencsét, szeretet. Na látod, te vagy a legkitartóbb. Szóval így az első táborban nagyon sok volt a program. Nagyon lekötött minket, és ilyen fél órás szüneteink voltak, és egyik programból mentünk át a másikba. Szerintem minden gyermekotthonosnak a legrosszabb dolga, hogy ők bent vannak a gyermekotthonban, mindig csak elmondják nekik, hogy mit kell csinálni, példát nagyon nem mutatnak nekik. De hogy viszont Palózakon ez megvolt, mert hogy példát viszont adtak, hogy amúgy milyennek kéne lennünk. Mikor vége lett Palóznaknak, ugye ebből az egyhetes tábornak a legvégénél én sírva kérdeztem meg a bandékat, hogy lesz-e még tábor, és tényleg így az első 4-5 tábor után mindig így, hát bőgtem szó szerint, de utána így megszoktam, hogy utána mindig lesz. Nagyon sokunknak az egyetlen dolog az, ami a reményt tartotta bennünk, hogy majd nyáron jöhetünk táborba, és akkor nyáron ide visszavárnak minket, és végre otthon vagyunk, és láthatjuk egymást, együtt tölthetünk napokat, és ez nagyon meghatározó volt. És ő Cini, akiről annyit áradoztam és meséltem már. Na, én már nagyon vártam ezt a találkozást. Akkor menjünk is. Cini, meg tudod nekem esetleg fogalmazni, vagy így milyen az, amikor énekelsz? Neked bent milyen? Én nem az vagyok, aki tegyük fel sírva zokogva oda megy egy emberhez, akiben bízik, és akkor elmondja, hanem én inkább kiadom magamból. Hát meg ugye azért édesanyám is ott van, őtőle örököltük ezt az isteni áldást, és ugye ő is úgy az volt, hogy akárhányszor így jött hozzánk ugye be a gyermekotthonba meglátogatni, vagy amikor kinn aludtunk nála, az maradt meg a legjobban, hogy énekelt nekünk, és akkor így én is mindig próbálgattam neki énekelni, hogy imponáljak, neki büszke legyen, hogy anya, én is tudok. Hát ennyi. Hoztam neked egy dalt. Ez a dal, ez egy népdalnak az átirata végül is, mert kicsit belenyúltam a szövegbe, egy picit belenyúltam a dallamba is. Hoztam egy ilyen kis kütyüt is hozzá, ezt úgy hívják, hogy loop-pedál, és ezért tudsz önmagaddal akár több szólamban énekelni. Szállj el, gyönge kis madárka. Aha, picit húzzuk szét azt a végét, jó? A madár. Kicsit így nyugodjon meg a madárka. Aha. Tehát a szállj elnél legyen egy ilyen szállj el. Jó? Tehát így reptesd el azt a madarat, jó? Szállj el, gyönge kis madárka.
sokkal erősebb lett, sokkal szenvedélyesebb lett, és akkor jobban benne vagy. Aha. Szállj el, gyenge kis madárka. Nagyon jó. Ez nagyon nagy buli. Szállj el, gyenge kis madárka. Egy kórus lesz. Ebből a dalból akár csinálhatunk egy stúdió változatot is, amire pont képzeld el, szükségem van egy fantasztikus vokalistára. Benne vagyok. Mi? Együtt? Együtt, te meg én. Jó. Jó, elég új, de oké. Az alapítványnál igazából mindig azon gondolkoztunk, hogy lehet megfogni a sikert, mik a mi sikereink. És arra jutottunk hosszú évek után, hogy a sikerek azok a pillanatok, amit észrevettünk, hogy mindannyian gyűjtünk, amikor egy gyerekkel történhet például egy olyan kapcsolódás. Én magamról, mindenki csak magáról tud hitelesen beszélni, amikor én azt érzem, hogy elszállok, kinyílik az ég, és azt mondom, hogy ha csak ez az egy pillanat megtörtént, akkor már az egész megérte. Ezeket a kincseket osztjuk ilyenkor meg egymással, és akkor azt találtuk ki, hogy ezeket fölírjuk egy szallagra, és felfűzzük erre a kapura. Megtaláltuk az elásott kincset, minek utána Erikék se tudták, hogy hova estek el pontosan. Az én pillanatom az meg a zenés, drámás napközis táborból van. Táboroztató csapat összenézett, és akkor csak így odasugtuk ugyanolyan széles vigyorral egymásnak, hogy akkor fél óra múlva lent találkozunk, és akkor újra tervezünk. Az én szalagomon az a mondat van, hogy mindent kiszámoltam, mikor mondhatom el neked. Ebben az egy mondatban, ebben így nem tudom, 4 évnyi közös gondolkodás van benne, és ez nekem nagyon, nagyon jó érzés. Vannak ugye az óvodámban gyermekotthonból érkező gyerekek is. És az egyik kislány hetekkel, majdnem hogy hónapokkal ezelőtt is már nagyon-nagyon erős barátságot kezdett ápolni egy kisfiúval, és rendszeresen kért, hogy vele játszhasson, hogy mellé feküdhessen, mellé tegyük le az ágyát, amikor olvasatok, oda telepedett mellé, vitt mellé egy olyan könyvet, amit ő is olvasott, stb. És a mai nap folyamán történt meg az, hogy szintén egymás mellett volt az ágyuk. És hogy hallgatta a kisfiú mesét, így a kislány keze kinyúlt, és így megsimogatta a fejét. És akkor így simogatta, miközben mesét olvastunk. És úgy ez a kisfiú is, akiről szó van, ő is egy csonka családból érkezik, és olyan örömteli volt látni, hogy egy kislány, aki javarészt szülők nélkül nő fel, és egy kisfiú, akinek hiányzik valamelyik szülőszüleje, így egymásra tudnak találni. És ez azt jelentette számomra, hogy bármi is történjen velük ebben a közösségben, össze fognak ők találkozni, hogy valahol az életben, és ezt így megadhatjuk nekik, hogy legyenek ilyen összetalálkozások. Minden egy nagyon vacak, igazán vacak hétfő után kezdődött. Néhány fiúval a csoportból benne vagyunk egy szerepjátékban, amikor kint a kertbe játszunk. Különböző szuperhősök vannak, van akinek a villám az ereje, van akinek a kő, és én nagyon sokáig a póklány voltam. És rohangászunk kint a kertbe, és azt mondja, póklány, gyere! És akkor én megyek, különböző mozdulatokkal, leküzdjük az ellenségeket, minden ilyesmi. És a nagyon vacak hétfő után végre kedd lett, és akkor 2 fiú ebből a csapatból oda jöttek hozzám, és azt mondják, hogy Laura, te már nem lehetsz póklány, mert ő itt pókember, de mi lenne, ha te lennél szupernő? És azt mondtam, hogy hát jó, oké, leszek szupernő. És akkor mondtam, hogy de akkor hívjatok nyugodtan csak szuperlánynak. Hát ez az én pillanatom.
ahol a vadak várnak. Ez izgalmas lesz. Ez szava. Tudom, azért hoztam ezt a könyvet. Most állj, mondta Max, és vacsora nélkül küldte lefeküdni a vadakat. És Max minden vadak királya, magányosnak érezte magát. És így elaludt. És azt kívánta, bárcsak ott lenne, ahol valaki mindennél jobban szereti őt. Ez itt a vége. Na most itt a vége, fussál. Ezt most megemlékezte virágosan. Az egyik világszép gyerkőc utolsó óvis napját írtam a szalagra. Egy nehéz napnak indult, de szerintem az egyik legcsodálatosabb volt a nyáron. Bár meg volt beszélve, hogy meddig járnak az óvisok az egyik otthonból, de kiderült, hogy különböző okok miatt az egyik kisfiú aznap jön utoljára. Egy annyira csodálatos közös mesélés és közös éneklés lett. Egyrészt csodálatos volt látni, hogy ez a pici fiú, aki idejött 2 éve, egy nagy, okos, érett leendő iskolássá vált, és ahogy ő ebben benne volt. Tényleg az a támogató légkör, az fantasztikus volt. Kiborítsam? Igen. Készen álltok? Igen. Na nézzük meg őket, melyik milyen. Behunjuk a szemünket, és megpróbáljuk csak a kezünkkel megtapogatni. Csak a kezeddel. Úgyis meg tudod ismerni. Kinyithatjuk. Laura, ezt hogy hívják ezt a kulcsot? Ezt te fogod tudni. Tegyük oda a fülünkhöz, és hallgassuk meg a történetét, de nagyon csendben, hogy mindenki hallja. Nati, a te kulcsod mit nyit? A tornaterem. Tornaterem? És mi van abban a tornateremben? Csak hinta. Hinta, sok hinta. És Áron, a te kulcsod mit nyit? Nekem az egész világ. Az egész világot nyitja. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kisbaba, és annak volt egy anyukája. Felnőtt a kisbaba, és elküldte otthonról az anyukája vadászni. És látott egy boszorkányt. Gyorsan elbújt a bokorba, először nem látta meg a boszorkány, csak akkor, amikor megmozdult a bokor, és elvitte magával. Reggel, amikor a boszorkány elaludt, átszökött az anyukájához a gyerek. És az anyukája elküldte még egyszer az erdőbe. Anya nem jött értem az oviba. Jött egy kocsi, és onnan vittek be egy otthonba. 6 évesen volt egy lágyék sérvműtétem, és ott lettem felejtve a kórházban. Így menekültem meg az otthoni bántalmazásoktól. Bekerültünk egy otthonba, ahol 2 évig voltunk a húgommal. Arról nem akarok beszélni. Arra nem szeretek gondolni sem. Az otthonban én voltam a legkisebb, és akkoriban farkas törvények voltak. Mindig a legkisebbet bántották. A vér szerinti apám hazavitt, de karácsony után visszavitt, és azt mondta, hogy te most itt maradsz. Az otthonban a takarítónénire emlékszem. Ő szeretett engem. Aztán nevelőszülőkhöz kerültem, és egyszer visszamentünk meglátogatni a takarítónénit. Nagyon örült nekem.
Már 5 nevelőszülőnél voltunk, amikor leadtak minket egy gyermekotthonba, ahol Zsóka néni fogadott. Mosolygott, és adott nekünk szép, tiszta ruhát. Édesanyámnak sok munkahelye volt, de pénz belőle kevés, és hiába éltünk egy önkormányzati lakásban, én nem tudta kitermelni, ezért 5 év haladék után félállami gondozásba kerültem, egy átmeneti gyermekotthonba, és én imádtam. 5 éves koromban a 7-es óvodából kerültem be a gyerekotthonba, mert az édesanyám nem tudott hazavinni, mert éppen pszichiátrián volt. És onnan kerültem be. Úgy volt, hogy csak egy kis ideig leszek bent, ameddig összeszedi magát, de végül nem sikerült neki. Édesanyámnak kimutatták, hogy depressziós. Van egy nagy addiktivitási édesanyámnak az alkohol, és ez elengedhetetlen volt még amellett is, és ilyen napokat aludt végig. Úgyhogy mi otthon voltunk, és azt néztük, hogy ő fekszik az ágyba, és hogy hát ez tök jó, menjünk be suliba, csináljunk kaját. És 14-15 éves lehettem, szóval mondjuk azt, hogy akkor váltam igazán felnőtté. Mindannyian állami gondozásban nevelkedtünk. Mind a 9-en egyébként, csak nem ugyanott. Egyet meg ugye örökbe fogadtak. Én boldog voltam. Én nagyon jól fogadtam ezt, hogy oda bekerültünk. Szóval még egy könycseppet sem eresztettem így el, hogy hiányoznának. Én már azt vártam, hogy kikerüljünk a családban. Hogyha ott maradunk, akkor szerintem nem lennénk most az, hogy én érettségiznék idén. Aztán ki tudja, hogy a 2 kicsivel mi lenne. Gyermekotthonba kerültem be ugye 2-3 évesen, és mindig szét voltunk hordva különféle nevelőszülőkhöz, az öcsémmel együtt. Voltunk fent éjszakon is, vagy teljesen lent délen, Baján, akár így nevelőszülőknél, és így egyiknél se volt jó. Úgyhogy átkerültünk egy másik gyermekotthonba. Játsz! Minden gyerek úgy kerül be, hogy nehéz helyzet. Most azt, hogy elveszik a szüleitől, már az is egy nehéz dolog, vagy valakit vertek. Szerintem én annyira nem mentem nehéz dolgokon keresztül, most azt, hogy a családi bántalmazás történt, ez minden második családban előfordul. Az otthonban rendezett tiszta környezet volt körülöttem, szerető emberekkel, felhőtlen boldogság, így az első pár hónapja. Igazából úgy éltem meg az egész történetet, mint így visszagondolva, az volt igazából az érzésem, mint hogy táborban lennék. 17 ötöd, ez 7 negyed, és ez meg 24. Ezen sokat nyomott a nevelőkkel ápolt kapcsolatom, az egyikük, gyakorlatilag a második anyám. Tényleg került rendszer az életemben, figyelve volt rám, gondoskodtak rólam, ez azért egy gyereknek nagyon fontos lehet. Semmiféle rosszat nem csináltak. Fura volt az elején hozzászokni, hogy nem családban vagyunk, hanem nevelők vannak, és hogy nem is az, hogy apának vagy anyunak szólítani, nem az hiányzott, hanem az a tegező viszony. Mindenkit magázni kellett. Kimaradsz egy körből? Mindenhol azt próbálják, hogy egy család atmoszférát teremtsenek, de ez nem jöhet össze ismeretlen emberekkel. Szerintem az lenne az egyetlen talán, amit tennék, hogy csak normális szakembereket veszek fel. Szoktak hozzánk jönni mesélők, ugye, és minden csoportban mesélnek egy mesét, és mi nagyok is meg szoktuk hallgatni, mert ugye a mese az nincs korhoz kötve szerintem, mert a mese az ilyen, kicsit ilyen valóságot is tükrözheti, hogyha valaki úgy fogja fel. Élt Izlandon egy fiatalember, majdnem olyan magas volt, mint a Sanyi, csak ő már ott befutott költőnek számított. Nagyon szerették az emberek az éles esze miatt. Nagyon sok olyan személy veszi őket körbe, aki azt ígéri, hogy mellettük lesz, és hirtelen elmegy. A szavaiból így eltűnt az élet, és a szeméből eltűnt a fény. A királynak nagyon hamar feltűnt, hogy az udvari költő, akit nagyon szeretett ő is, mint az összes többi ember, megváltozott. Így külsőséget nagyon nehezen fogadnak be, de hogyha befogadják őt, akkor egy összetartó és szerethető társaságba fog bekerülni, ahol, hogyha még olyan van az utolsót is odaadják, és az életük árán is megvédik, hogyha kell. Odni emlékét és ezt a sajgást a szívemben mindenhova magammal vinném.
Király némán bólintott, és azt mondta neki, hogy így annyira szeretném enyhíteni a bánatodat, de semmi más nem jut már eszembe. Még arra gondoltam, hogy tudod, vacsora után, amikor már úgy nem nyomasztanak így a kormányzás gondjai, van egy kis időm, és így akkor, ha gondolod, neked adnám ezt az időmet, és meghallgatnálak. Azért elbeszélgetünk, hogy kivel mi történt, meg hogy kivel tartja a kapcsolatot, és ugye ebből kifolyólag ugye kiderült az, hogy valaki azért nem tartja mondjuk az apukájával, mert bármi olyan történt, amikor előtte, mielőtt bekerült. Hogy valakit bántalmaztak, akkor próbáltunk azért mi is szeretetet adni, hogy azért fontos vagy, tehát nem azért vertek, mert nem vagy fontos, tehát próbáltunk így egymásnak segíteni. És idővel már azt vette észre a király, hogy kérés nélkül is énekel, és hogy visszajön a szemébe a fény. Amikor egy emberről csak így látjuk, hogy csak úgy üvöltözik, meg nem tudom, amikor így ki van akadva, és akkor így belegondolunk, hogy őt mennyit bántották, sértegették, mennyi stressz éri, és akkor ez más kontextusba helyezi az egész eseményt. És megtartották ezt a jó szokásukat, hogy beszélgetnek esténként. Most már ugye mindenki mesélt a másiknak az ügyes-bajos dolgairól, mint az a barátok szokták, és Ivár pedig egy elismert költőre maradt a norvég udvarnak. Boldogan élt, míg meg nem halt. Sziasztok! Sziasztok! Azt kell, egy kicsit kell várni, hogy bemelegedjen, ha már jó forró, akkor össze lehet nyomni. Mondtam, hogy várni kell egy picit. Figyelj, kicsit lazába hagyjuk, melegedjen, aztán majd le lehet nyomni. Ki kell vidd már el innen a táskát, hogy szívesen tudjuk leülni, vagy valami? Ne aggódjon, ne aggódjon. Ahogy betöltöd a 18-at, ott addig, ahol voltál, ott szerettek, de amint betöltötted, már tehát ezt így nem mondom, és utána befogadnak egy másik helyre, ott meg csak, mivel elmúltál 18, nem is foglalkoznak veled. Csak adnak egy szobát, és te legyél. Kaját nem lehet elvenni feleségül. Memória 10. Szerintetek mi lehet ez a 10-es szám? 10 éves az alapítvány. Világszépeim vannak. Szóval van házi teritanárom a Világszép által, van házi pszichológusom is a Világszép által, akkor hát van egy energiagombócunk Ágnes személyében. Szóval akár mikor ránézek, ő mindig mosolyog és tolja a pozitív energiát, ő magába foglalja azt, hogy minden egyes szer nélkül is boldog lehet lenni. De ne keressünk a szerekbe kiutat, hanem rakjuk őket félre, és anélkül találjuk meg a boldogságot. Olyan játékot fogunk játszani, hogy itt most nagyon izgalmas kategóriákat láthattok, ami mind Palóznakhoz kötődik. A nyeremény itt látható a Az alapítvány nekem hát igazából megadta a családérzést. Nekem elég sokat azt mondták, hogy úgyse éred el ezt, úgyse lesz belőled semmi, olyan leszel, mint az anyád. Egy idő után ezt az ember elhiszi, még most is tanulom azt, hogy én igenis értékes ember vagyok, és talán keresztül mentem, amin keresztül mentem, de viszont így megérte. Egy kicsit. Ugye volt ez a feladat, hogy lementünk és ilyen tutajt kellett építeni. Fújtuk a mi csapatunkba, és az Erik odadott nekünk egy ilyen lyukas kereket konkrétan, és már annyit fújtunk, hogy kajakra lezsibbadt az orrom, és utána leeresztett az egész, és annyit odadobott egy másikat, az Erik elkezdi, van plusz 2 percet. Azelőtt egy ilyen idegbeteg vadállat voltam, és így az Ágnest, meg úgy a többieket megismertem, és akkor így rájöttem, hogy nem csak én vagyok ilyen defektes. Megismerkedtünk, és így igazából egymást segítettük. Tehát segítettünk a másikon, hogyha valami problémája volt. Ott megalapítottuk táborba a Csoti Ganget, ami azóta is töretlenül hajt. És eljöttünk táborból, haza se értünk, és már találkoztunk, és a Timéknek küldtük a videót, hogy a Mamutba szaladgálunk, hogy Csoti Gang. Lett egy másik családom, aki úgy tényleg úgy ott van, és úgy ott vagyunk egymásnak, és tudjuk, hogy ott vannak. Nekem csak ennyit. Nekem a kedvenc mesém azt a Csenge mondta el. Nagyon szépen lefestette a dzsungelt, és olyan este olyan bódult állapotban olyan
Nagyon szépen el tudtam képzelni az egészet. Az alapítvány számomra biztonságot jelent. Alapjáraton az, hogy plusz, nem tudom, x emberrel nőtt így az ismeretségi köröm, amikor ha valami kell, akkor tudok fordulni emberekhez, meg a fejlődésben való előrelépés, az, hogy tényleg fejlődtem. Egy gyerek, egy egész világ, ez a szeretet, tényleg ez jut eszembe. Szeretet, biztonság. 3 szó, ami 10 év világszép alapítvány. Mese, akkor a gombás játékok. Madárház, fabrika és babcsákos. És kifejezetten a strandfocik. Hovatartozás, az összetartozás és a barátság. Remény, a boldogság és a csoda. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy kicsi faházikó, amiben élt egy kisbaba, akinek 3 nővére volt. Ő volt a legkisebb a családban. Egyszer elmentek sétálni az anyukájukkal, és az apukájuk is ott volt. Itt a vége, fuss el véle. Kikerültem nevelőszülőkhöz, ott jó sorom lett. Nagyon sokat tanultam anyától és apától. Így hívtam őket. Nem kérte, de azért én anyának szólítottam. Ha eljött anya hozzánk a faluba látogatásra, nekem ciki volt vele sétálni a parkban. 2 év után találkoztam a vér szerinti apámmal, és nem ismert fel. Nagyon szeretem anyut, de anyu beteg, nem lehetünk együtt. Anya most már tényleg intéz valamit, és ha lesz lakása, akkor visszamegyek hozzá. Amikor kiengedtek karácsonykor, akkora veszekedés volt otthon, hogy a szomszédok kihívták a rendőröket. A rendőrségen nagyon aranyosak voltak. Kaptunk kakaót. Nagyon sok időbe telt, mire felfogtam, hogy anyám ennyire volt képes. Kész. Ha belegondolok, sose volt gyerekkorom. Már most szeretném megalapozni magamnak a jövőt. Egy olyan munkalehetőség, ami ugye sokat is fizet, meg amit szeretek is csinálni. Házat szeretnék, kocsit, ugye majd családot. Meg tényleg, hogyha a tesóimmal bármi történne, akkor legyen hova jönniük, és akkor ebbe tudnak rám számítani. Szeretnék ugye egyetemi diplomát, már csak azért is, hogy mutassa ezt csak a világnak egy tükröt, hogy nem csak azok tudnak egyetemen tanulni, akiknek minden megvan ahhoz, hogy jobb életük legyen, hanem nekünk is, a rosszabb sorsú embereknek is megadatik az a boldogság, hogy nem kell attól félniük, hogy mit tesznek holnap, hanem nagyon jó életük van. Majd remélem, hogy így jön valahogy a szülőségben, hogy megérek rá. Nem tudom, az biztos, hogy figyelve lesz és kontrollálva lesz a fejlődése. Egy jó ember legyen, meg tisztes ember legyen. Nagyon sokat gondolkoztam már, hogy például nekem, hogyha lesz családom, akkor milyen lesz a családom. Hogyha majd szeretnék gyereket, akkor biztos, hogy szeretnék örökbe fogadni. Mert ugye nekem nagyon sokáig álmom volt, hogy örökbe fogadjanak, és szeretném ezt megadni valaki másnak. Az biztos, hogyha lesz egy családom, akkor mindent megteszek azért, hogy szeressem őket, és együtt maradhassunk, és boldogok legyünk, és minél jobban kiegyensúlyozottabbak legyenek a gyerekeim. Bemegyünk ide a nagy terembe,
ez lesz a fülesed, ezt légy vedd fel. Én is ugyanazt fogom most hallgatni, ami az én fülemben szól. Megpróbálsz hozzá énekelni? Az árgyilós kis madár nem szám minden ágra. Én sem fekszem mindenkor szép paplanós ágyba. Szállj el, gyönge kis madárka. Szállj el, gyönge kis madárka. Zöld vájúból itatnak, de nem a mezőben. Cukorral is etetnek, de nem az erdőben. Szebb volt nékem elakás, jut eszembe fészkem. 100 000 te szebb vala, én mezei létem. Szállj el, gyönge kis madárka. Szállj el, gyönge kis madárka. Ez most nagyon cool volt, ez egy nagyon szuper változat. Gyorsan dobjunk rá még egy ugyanilyet, és akkor van egy opciónk, hogy akkor de ez most nagyon fasza volt. A fának ágai sokkal szebbek voltak, s a patakok vizei, jaj, de szépen folytak. Szállj el, gyönge kis madárka. Szállj el, gyönge kis madár.